Jó napot kívánok! Miben segíthetek? Jó napot kívánok! Az egyszerűsített honosítási állampolgársági interjúra jöttem. Kérem, foglaljon helyet. Köszönöm szépen. Megkínálhatom egy kávéval vagy teával? Hozhatok egy pohár vízet? Igen, egy pohár vízet legyen szíves. Köszönöm szépen. Izgul? Kicsi ideges vagyok. Kitöltötte a kérelmet? Igen, parancsoljon. Akkor menjünk végig a kérelmen. Van kérdése? Nem, köszönöm. Meséljen magáról. A nevem Goldberger Joe, 60 éves vagyok, Ohioban, Columbusban élek, amerikai vagyok, de magyar származású. Építész vagyok, az egyetemen tervezési és kivitelezési igazgató vagyok. Nem vagyok házas. Korábban sem voltam házas. Egy fiam van, és a neve Leo. Leót, amikor 13 hónapos volt, örökbe fogadtam Oroszországból. Most Leo 20 éves, és Coloradoban, Denverben dolgozik. 3 fiú testvérem van, Adam, Jesse és Eli. Az édesapám tavalyi szeptemberben elhunyt, 95 éves volt. Az anyám Ohioban, Columbusban él, az anyám 92 éves. Egy kutyám van, és a neve Koki. Szeretném leellenőrizni önnel az adatokat. Hogy hívják? Goldberger Joe vagyok. Jelenleg hol lakik? Columbusban élek. Az édesapját hogy hívják? Az édesapám Goldberger William volt. Az édesanyját hogy hívják? Az édesanyám Goldberger Marcia. Hol született? Amerikában születtem. Ohioban, Columbusban születtem. Mikor született? 1964. április 22-én születtem. Melyik fennmenője volt magyar? Az apai dédnagyszüleim magyarok voltak. Magyar gyökereimet dédnagymamámig tudom visszavezetni. Őt hogy hívják? Születésekor Gross Teréznek hívták. Magyarországon Gross Teréznek is hívták, mert az 1800-as évek végén sok zsidó lakhelyen kívül is hívnak tipikus magyar nevet a jiddis neve helyett. Amerikában Terének és Terának is hívták, ezek Teréz becenevei. Milyen körülmények között hagyta el Magyarországot? A dédnagyanyja miért emigrált? A dédnagymama emigrált, mert nagyon nehéz volt az életük. Abban az időben nehéz volt a sok zsidóknak jól élni és dolgozni Magyarországon. A dédnagymamája mikor hagyta el Magyarországot? 1886-ban hagyta el Magyarországot. Házas? Nem vagyok házas. Korábban volt házas? Nem, korábban sem voltam házas. Lefordította a dokumentumait? Igen, a dokumentumaimat lefordítottam. Jött már Magyarországon? Igen, áprilisban jártam Magyarországra. Hogy tetszik önnek Magyarország? Nagyon szerettem Magyarországot. Nagyon szép ország. Miért szeretne magyar állampolgár lenni? Szeretnék magyar állampolgár lenni, mert a családom történelmen és örökségünkön keresztül erős kötődést érzek Magyarországhoz. Nyugdíjas koromban Magyarországon szeretnék élni.
Akkerelmet ne manajkovet shed biralya el, michak tovabityuk Magyarországra. Rendben, értem. Körülbelül 6 hónap múlva jelentkezünk. Rendben, értem. Köszönöm szépen. Köszönöm, hogy eljött. Köszönöm. Viszontlátásra. Köszönöm szépen. Viszontlátásra.